Az EU 27 tagállamában jelenleg közel 110 féle vezetői jogosítvány van érvényben. Január 19-től léphet érvénybe az az irányelv, mely szerint új jogsikra a tagállamok okmányirodái új, egységes uniós jogosítványt adnak ki. A régieket nem kell lecserélnünk, használhatjuk, amíg érvényes. Belgiumban, Franciaországban, Ausztriában és Németországban, ahol a vezetői engedélyeknek, fogalmazzunk így, nincs lejárati dátuma, 20 év áll rendelkezésre az átállásra. Így 2033. január 19-éig minden európai sofőr át fog állni a szabványosított jogosítványokra. A tagállamok dönthetnek majd, hogy a kártyákat ellátják-e mikrochippel, ezzel is fokozva az egységesítés eredeti céljait. Biztonság, gyorsabb ügyintézés, kevesebb visszaélés, ugyanakkor egy nagy európai adatcserehálózat alakul majd ki. Magyarországon jelenleg 3 féle jogsi típus van érvényben. A régi papír, az újabb plastikkártya és a 2004 óta európai mintának megfelelő vezetői kártya. Mivel ez utóbbihoz képest csak minimális adattartalmi változásokra kell számítani, ha csak nem kerül mikrochip a magyar vezetői engedélyekbe, jelentős okmányirodai drágulásra nemigen kell számítanunk. Az új szabályozás szerint viszont már a kismotorokra, a robogókra is jogosítványt kell majd szerezni.